gyökér ide fingott! Most. Ez itt az intro. Yeah. Na, sziasztok, itt vagyok, Szátobalét, és ez a Mesterepci, Skype Mesterepci, RSC, Kit 4. Itt van velem Zotya 180. Sziasztok. Ma én fogok játszani. A Bálint karakterém. Az MH. Szóval, ja, MH. Mert ő Jampi is megteheti. Még mindig fingom nincs arról, hogy honnan szedte rá pénzt. Na mindegy, toljuk is, le is ugrunk. Remélem. Közben itt hívogatnak Skype-on, mint hogyha Milyen? Mondom, te magad elfoglalod be, te. Ő itt az új sztár, hagyjátok. Ezt a csongit kicsapjuk a 20 életével. Minél több helyen meg lesz osztva a videó, hogy lássátok. De Buda! Te ez milyen gaj? Azt hiszi, nagyon elhiszi azt. Hisz hullani fog. 18-at te... Az a világ legtöbb pénz, amit végülis kaptunk a mi eddig. pénzünkhöz képest rohadt kevés. Hát, jó. Dolcsit veszek B-ért. Nem tudom, hogy tudom átutolni pénz, vagy hát megadom. Hát meg. Ja. Csináljuk már azt. Ódik egy csávó itt van. Kérdezzük meg, hogy mennyi pénzt. Dékez is itt van. Mennyi dolcsit ad érte. Adok neki plusz löketet. Egyébként mind a kettő 10 utol érem. Vagy nem? Gyors van rajtunk, nem? Mi? Gyorsaság van rajtunk, nem? Ja. Szúrjuk. Údik a tigergamest. Szétcsapjuk. Az izében. Nekünk kéne az utolsó ütés lenni. De azt is meglőtték. Én azt hittem, hogy 2 élete van. De ez... Tessék, plusz löket. Mennyi processz van nálunk? 3? 4? 3. Amúgy Pro-t 4-esre szedtünk. Ja, tényleg, azt elfelejtettem. Zotya utolta. Hát, nem egyértelmű. De majd lesz mindenféle Minecraft-ról és valószínűleg ma 2 videót csinálunk. Igen. Dick, itt van Király Zuzu. Letímeljek vele? Király Zuzu? De hogy is! Team, legyen vele team. Letímelek vele, mert segít. Team, tesó. Rep van, én segítettem neked. Igen. Ne ütögessetek már, faszom. Király, lőjük! Király Zuzu team van, letímelek vele. Öljed már! Nem tudok adni, bocsi, még 20 perc. Mit kér, mit kunyera? Te, takarodjál innen előlem, te buzi, te. Jó, öljük már, hullani fog. Kinyírom. Jó van, lehúj. Vagy bezabálok vagy bezabálok, igen, iszok egy ilyen szart. Egyből fosik, szerintem, nem? Le egyből fut. Hol vagy? Milyen fosol? Szerintem tudja, hogy nem te PvP-zel. Már megint 600 V1. Nem, szerintem tudja, hogy nem te PvP-zel. Na, akkor tény legyen. De ne! De nem. Ő kezdte. De Jó, már hát most szedjük ő már szét. kezdte. Most tudok valóra mit De csinálni? 18 millió dolcsia van. Hát azt... Épp ezért meg... Ezt kinyírom, szerintem. Nem bántod azt... Ó, jó, itt megdögve. Vagy... Hát alapból meg fogsz itt halni. De miért csak engem itt? De ez a gyökér meg kilökte onnan. Sajnálok Bálint, hogy ilyen unokatestvéred van. Én nem, amúgy olyan rendes. Jó, még egy kicsit bírja. Egyébként ez meg itt szerintem beafkol. Szerintem meg nincs OP, így fussunk utána. Sajnos van OP. Nincs. Nem volt. Hát az Kidöglött. Nem volt. hullott, mint a palacsinta. Köbö. És nem tudom, mióta hullik a palacsinta, de... Mi meddig tart a 12, 20 másodperc, hát sok már megyek. Akkor addig kéne valami epic fight. Ez már megint Király Zuzu, azt hát takarodja innen. Inkább ezzel az The Killerre meg birkó... Ja, beleestem ebbe a fosba, te! Fogadok, hogy jönnek. Nem, de belelököm a lávába, és akkor Jampi vagyok. Jampi vokos cső.
Szerencsére hátulról nem jönnek. De ezt a pasban miatt szétkopjuk a proteinjünk, fogadunk. Nem, még nem. De viszont beleestem ebbe a szarba. Szóval per, súlyíts ide. Akkor leesnek a cuccaink? Nem. Jó. Igaz, hogy 53.150-t elvesztettünk. És mennyi pénzünk van összesen? Ja, 47.800. Hát most... Meg kéne megint hívni a két Giantot. Giant, nem tudjuk mi. Meg 22. 22 minútán. Minútán mi vagyok ki? Jaj, már, de... Benne van a tör 3, és még így is ilyen rohadt gyorsan elkapik. De a gatyánk az... Ja, már felrepleztem. De a gatyánkban még mi? Csak... Hogy is van? Hogy kell Ctrl plusz F3. Nem. Mi? Vagy mi? Ctrl F1 plusz F3. De mit akarsz? Azt, hogy megnézni benne, hogy mennyi ütés maradt. Valahogy? Hogy meg lehet. Nem így. Lel, most mit csináltam? Nem tudom, de... Tudom, hogy te jön, átállítottad. Várjál. Gratulálok. Te Istenem, amúgy ezt nem videóban kéne csinálni. Lehet. Na mindegy. Biztosan örülnek nekünk, jó sok nézőnk. Hát, jó sok, Lesz 1 igen. millió dislike. Majd megdöglöttem. Amúgy lesz, ez a mi videónkat fogja nézni fél Magyarország. Álmodozzunk. Yeah. Te, mit képzelsz te itt magadról? Te vagy te? nudista. Te itt le akar velem tímelni. Én nem tímelek ilyen nóbokkal. Akarjátok, hogy énekeljek? Kösz, inkább kihagyom. Bészek egy erő, vagy mi Bekapcsolok az? valami jó kis zenét. Minek? Nem, mert lehet, hogy írás vagy mi az véret, aztán akkor beszívjuk, mert letítják a videót. Mindegy, bekapcsolunk valami. Milyen zenét szerettem? Ja, azt én is szeretem, ti is? Ja, az jó. Ja, aha, oksi, ezt belekapcsolom. Mr. Bean. Dick, ezt kicsaptam. Kaptam tőle 23. De te ne lőjél engem így, te mert megdőlő. Király ez taka? Mehet. Taka. Milyen a taka amúgy? Hogy fut az is? Tögölj már meg. XD. Mindenki be... Elnézést annak, akit megölünk is itt a videóba. Mert direkt nem írjuk ki, hogy vidi van, mert mindenki akkor benne akarna lenni. Ja, megszavízni akarna, hogy mindenki velünk. Igen. De küldjetek nekünk szervereket. IP-ket, de ne erre, hogy már arra nem tudunk feljönni. Csak hogyha odaadjátok. Jó. Miért nem hullasz? Ez mindjárt hullik. Hát nagyon Csak jó akit érz. tudunk, de- Nem fagytunk ki. Egyébként Ne. 2 perc és jó. Szerintem itt a nagy pövöpö közepette fogok elköszönni tőletek. De csak szerintem. Igen. Hát valószínűleg minden videó 10 perces lesz. Igen, mivel Bandicam nem nagyon engedi többet, vagy nem nagyon Igen, enged de- többet. Leküldjétek nekem a Sony Vegas Pro 12-t, vagy valamelyiknek a linkjét, ami nem vírusos. Meg ja. Ja, és akkor több videót tudunk egybe rakni. Hát, hogy mondjuk amit 2 videónak töltenék fel, azt be tudnám rakni egy videónak. Jep. Van erő még rajtam? Jó, még 1 percig erő. Ez sokáig fog tartani, és alig koptat a gyerek, szóval én meg koptatom őt valószínűleg. Nem tudjuk bőven. mikor lesz a következő videók már, nem tudjuk mikor ér az otya, meg én. Szerintem még ma. Csak már, Szerintem ez itt le fog telleni. csak már este 11 óra van, Ja, mínuszban. ami még csak 6 óra helyett. Ja. De az otyának kell mennie fürödni 6 óra 8-kor. Csak is. Amúgy szomszédom majdnem, úgyhogy Ja. majdnem. 365 km. Csak is. Másik utcában. Egyébként szerintem ez nagyon hosszú lesz, szóval az lesz, hogy mindjárt 10 másodperc múlva letellik a videó és újraindítja Szantó Balint a NUM 6-os gombbal. Na most, várjál. Melyiket nyomjam be? A NUM 6-osat majd, hogyha 5, 4, 3, 2,